Na, én vagyok a kardos, az mondott a Elek. Elek. És ez itt a Hungaroring, és esik az eső. Mikor lesz Q3? Hát most piros zászló van, úgyhogy jó kérdés. Boxorcézával. Ez nem. De mondjuk az eső mindjárt eláll. Honnan tudod? Tudom. Hát nézd már fú. Nézek. 2-3 kört mennek izével, simán Interre, vagy Szerintem ezt fölteszem YouTube-ra. Csak onnan. fölszárítják ezek az Interrek 2-3 köröt, ott így fölteszik a lágyat. Vagy a közepes, mert az alacsonyabb hőmérsékleten is jó. Vagy nem tudom melyiket rakják, és akkor olcsó. Ott megy a medikálkán. Gazdagabb embereknek van esernyőjük. Hogy rohadnának meg. Nekünk fa van a tetőn, a fejünk. És itt is állnak a fánál az emberek. Nem olyan sokan, de állnak. Meg itt egy helikopter, nem tudom, jól mutatom-e, de nem élem. Aztán ennyi. Ennyi.